Sziasztok, én GMT42 vagyok, és egy szerencséjátékos videót fogtok tőlem látni, ahol blackjacket fogok kaparni. Van 10 darab blackjackem, mindegyikből mindig ezt a színeset szoktam választani. 10 darab, nézzük, hogy fog sikerülni. Első kaparás. 1000 forint. 17-es. Hát az első kaparás nem igen jött össze. Hát az első kaparásnak igazából nagyon szar lett. Egyből semmi. Majd a következő. 10 millió forint, hát arra annyi az esély, hogy semmi. 15-ösnél kell, hogy nagyobb legyen. Hát, addig nagyon nem úgy alakul, ahogy kéne. Kettőper semmi. Nézzük a harmadikat. 10.000, 8-as, 6-os. Hát ezt igazán megadhatná. És megint 3-ból semmi jön össze. Hát ez már nagyon nem úgy sikerül ez a harmadik se, ahogy kéne. Na talán a szerencse 4-es. 10.000. 14-es. És a negyedik se jön össze. 200 forintba került egy darab sors. Egy 10-et vettem, az 2000, eddig 800 forintból semmi. Ebből is semmi nem jött össze, majd a ötödik, a számom az 5-ös, és egy 1000-es, és 10-es a nél kell nagyobb szám, hogy kijöjjön. 18-as, és már is van egy 1000-esünk. Akkor ezt behozta most ennek az 5-nek az árát. Az a lényeg ebbe a blackjack kaparósba, hogy ami itt van, belül ez a szám, hogy a kívül nagyobb szám legyen, mint a belülni. Ez most egy 1000-es nyertem rajta, szóval most bejött az 5-nek az ára. Nézzük a hatodikat. Ez egy 200 forintos, 20-asnál kell, hogy nagyobb legyen, 6-os, 4-es, 9-es, hát ez is egy esélytelen. Megint, majd az utolsó fogja behozni. Hát ezt külön is teszem, ezt az 1000-est. Na nézzük, ez a 7-et. 7-én születtem. Itt egy 10 millióval megajándékozhatna ez a 7-e. 19-es. Ennél csak 20-as, 21-es lehet nagyobb, úgyhogy erre is semmi esély nincsen. Ez is bukta lett. Semmi esély nincsen. Ha szeretnétek több ilyen videót, írjátok meg kommentbe, hogy esetleg milyen legyen-e bukszás videó, fáró kincs, lesz több ilyen videó is. Nézzük a 8-at. Valami nem jó működik ezen a kaparón. Nézzétek meg most, ez nem tudom mi ilyen, de
valami baja van, nem lehet kaparni, vagy nem tudom. De vagy látom, ez már a számokból nem is nyert. Szóval... milyen szám az? 20-as. Mi ez? Hát ez, nézzétek, ez valami siralmasan sikerült. Szóval ez is bukta lett. Nézzük a 9-et. 500 forint, 14-es erre nagyobb esély van, mint hogy a többit eltaláljuk, de ebből is semmi. A 9. is elbuktuk. A 9-et is eddig egy 1800 forintból 2 jött vissza. 1000 forint jött vissza. Ez elég siralmas. Na, az utolsó, lehet az utolsó fog nyerni. Először, utolsót úgy kaparjuk, hogy a szélét kaparjuk le először. 9-es, 7-es, 5-ös, 4-es, 50 000 forint és 13-as is, ezt is elbuktuk. Na, 10 darabból ez az 1000-es nyert belőle. Ez elég gyenge. De ha akartok több ilyen videót, akkor írjátok le kommentbe, iratkozzatok fel, lesz több videó. Minden 100. feliratkozónál kis sorsolok 10 000 forintot. Hogy lájkoljátok. Ez volt ez a videó, majd következő videóval is készülök. Sziasztok!